barátja csak annyit mondana neki erre a muzikára, a refrénre, hogy beléd élvezték. Hogy mondja Deka? Beléd élvezték. De hogy is van, hogy szoktam mondani? Figyelj! Beléd élvezték. Na! Ha több vért is viszek a Kútvölgyi Kórház intenzív osztályának, egy nagyon vérző betegnek a vérmintáját, illetve már nálam van Városmajori érsebészetnek a vételen. másik két mintája. Sokan nem szeretnétek a puttyogó szirénát, és itt van helyette a másik.
kekszet, basszus. Köszi a ladán. Na hát a helyzet az, hogy annyi meló van, hogy be kellett segítenem a pesti autónak is, mert nem bírta, annyi címe volt, úgyhogy én Budáról lejöttem, lehoztam az én sürgősömet, illetve felvettem innen is az intenzívről sürgős mintát. Na, ott vagyok szemből, végre látszódik. Úgyhogy a korányiból is viszem el a cuccokat, az érsebészetről, kútvagyiből, de majd az utolsók mára. Mindenki meggyógyul. Úgyhogy most pedig irány a országos vérellátó szolgálat a 11. kerületbe. Üllői út, Szabadsághíd, Móri Zsigmond és pikpakat vagyok. A ladár kinyitottam. Egy kaszkadőr. Tiszta zöld van végig, ezért nem szirénázom halálra az utat, itt viszont már kell. Erre való a biciklisáv. Megállni és pakolni rajta.
nehezebb megállni, mint nekem, köszönöm. De hát csak lefékezett ő is. És itt is vagyunk. Van kollégám is. Köszi, hogy megnéztétek. Sziasztok!